nem odafigyelj! Na gyerünk! Csak lassan! Hey! Lassan vedd le a gát! Mert amarra tartjátok! Nézd a picit, hogy mivel a pitolistál! Nagyon jó! Csak lassan most itt kell, ahogy a 20 méterig is megy. Önnek a fő nyakajunk valami közölre. Inkább a azt például arról benyomod. Júj, vigyázz, vigyázz! Úristenem! A vaksütsa, Péter, ne téged. Most lassan mér a pedált a vissza. Az után miért a sárban nem megy már vele. Hát de belefogsz! Néha! Ez az. Ölt beled valami majd vissza a kormány! Gondolom, hogy mindenem végig a pikolitál, hogy nem csak faluba menni vele. Most nyomd meg majd arra a pedált. Most engedd a gát, nyomd a pedált. Érted? Mellette van a pedált.